Az előadás, amivel készültem, az egy teljesen egyszerű és tapasztalati megközelítés, hogy hogyan is tudjuk ezeket a megfogalmazott ismeretanyagokat tapasztalati szintre hozni, ember közelbe a saját részünkre. Ezek a tudományos megközelítések információként szolgálnak nekünk, de ugyanakkor a megértéshez, a megtapasztalás nagyban hozzásegít bennünket. Energia. Egy nagyon szerencsés helyzetben vagyunk, hiszen olyan berendezések, gépek, ismeretanyagok, felfedezések állnak a rendelkezésünkre, amelyek meg tudják számunkra világítani azt a tartományt, amit az érzékszerveinkkel nem tudunk érzékelni. A rezonancia ugye egy vibrációs frekvencia, minden kiegyenlítődésre törekszik. Gondolataink, az érzéseink mind energiát képviselnek, minden rezonanciát vált ki, ugyanígy érthető az is, hogy ezekre a rezonanciákra válaszreakciókat is adunk. Azok hatással vannak ránk. Szuperkúr elmélet, hogy minden végtelen számú energiahúzalok kötnek össze egymással, melyek szintén elektromágneses jellegüknél fogva rezonancia kapcsolatban vannak egymással. Amikor mi megszületünk, akkor az emberi érzékszerveinken keresztül kezdjük leképezni az általunk érzékelhető, megtapasztalható valóságot. A biológiai testünk ennek a harmadik dimenziónak nevezett valóságban van, ez az érzékszerveink által leképezett valóság. Igen ám, de az energetikánknak nagy része, amivel mi rendelkezünk, az még jelen van attól, hogy mi a fizikai érzékszerveinkkel ezt nem érzékeljük. Ezt nevezhetjük különböző dimenzionális tereknek, amiben ezek rezegnek. A harmadik dimenzióban, amiben mi élünk, ahol a mi tudatosságunk van, ez az a lineáris valóság, amelyet az érzékelésünk által leképeztünk. Mi történik abban a térben, ami körülöttünk van, amit multidimensionális térnek is nevezhetünk? Tulajdonképpen ez a kvantumvalóság jelenik meg. És mi a lehetősége, hogy megtapasztaljuk ezt a teret, amiből még a mi energiánk áll. Tágítjuk a valóságunkat, egy kvantum megfigyelő szerepbe helyezkedünk. Hogy amikor mi saját magunk eldöntjük, hogy információkat fogadunk be erről a folyamatról, és elkezdjük megtapasztalni, a saját tapasztalásunk, a saját valóságunkat fogja képezni. A kvantum elméletet meg szeretném világítani nagyon röviden, abban a formában, ami számomra a legérthetőbb volt. A feltételnek nevezett fényen végzett kísérlet 1964-ből. Ennek az alaptétele az, hogy a 25 nanométernél nagyobb tömegű részecskék, amelyek rendelkeznek gravitációs mezővel, ezek a newtoni törvényszerűségeknek megfelelően működnek. A 25 nanométernél kisebb tömegű részecskék fényformában vannak, és ezek a kvantumtartományban léteznek. Na most egy kísérletet hoztak létre, amelynek az volt a lényege, hogy a kísérletet végző tudós, amikor a 25 nanométernél kisebb tömegű részecskéket próbálta vizsgálni, volt, hogy fényként gondolt rá, és volt, amikor rezonanciaként, és ennek megfelelően azt tapasztalta, hogy ha fotonként vagy részecske formában gondolt rá, akkor úgy tapasztalta meg, ha fényként, akkor fényként. Tehát összefoglalhatjuk, amit már itt többször összefoglaltak, hogy a szándék hatással van a kvantumvilágra. Van egy hely a mi létezésünkön, emberi testünkön belül, ahol egyszerre zajlik a 3D-s és a kvantumvalóság. És ez a hely ugye az agyunkon belül található, ahol a gondolataink zajlanak. Itt az idegpályáink közötti neurotranszmitterek, az ingerület átvívő molekulák, a szinaptikus réseket átívelő mozgások folyamán a kvantumvalóságban vannak, tehát fényformában, mivel a tömegük nem éri el a 25 nanométert, amikor a folyamatot, mint gondolatot éljük át, akkor ez a folyamat a halántékleveli részben zajlik. Amikor a tudatosságunk által gondolati impulzusként plusz energiát irányítunk a valóságteremtési folyamatainkba, akkor bekövetkezik egy olyan belső átalakítási folyamat, melynek eredményeképpen tudatosan teremtjük a valóságunkat. Tehát a tudatossággal irányított gondolat átalakítja az általunk érzékelhető valóságot. Itt én mindenképpen szeretném kiemelni a szándék szerepét. Arra, hogy mire is irányítom a gondolataimat, mire irányítom a fókuszt, mit szeretnék elérni. Na de mit tudok változtatni? Hát
azon, amit én kibocsájtok magamból. És az, hogy a vonzás törvénye alapján az válaszreakciót vált ki a környezetemből, hogyha én úgy állok ahhoz a beteghez, hogy átgondolom, hogy ő is egy ugyanilyen örökkévaló energetikai lény, mint amit mi vagyunk. Ő most azon a megtapasztaláson jár, hogy éppen most nem tud egyensúlyba kerülni, de benne van az a határtalan lehetőség, amivel ezt megteszi, és abban a pillanatban a rezonanciám rá tud hangolódni erre, akkor is, ha tudom, hogy a betegségének az összes orvosi lefolyása az bizonyított. Én gondolom, hogy nem is kell nekünk ezt eldönteni, hogy ő majd mit él vele, az, ha mi magunkban meg tudjuk kezdeni ezt a változást, hatalmas energetikai kapukat fog megnyitni. Először önmagunk számára, és ahogy önmagunk változunk, az minden emberre hatással lesz. És innen tudjuk kezdeni legelőször a változást. Egy lehetőséget szeretnék nagyon röviden bemutatni, amelyen keresztül ezt a kvantumvalóságot, ezt a kvantum tartományt próbáljuk feltérképezni. A megalkotója Peggy Phoenix Dubro, és itt le is írtam, ugye, hogy 18 évi tapasztalat eredménye ez a munka. A különlegessége az, hogy nem csak energetikai megközelítés, hanem a kifejezett szándékoknak, gondolatoknak és mozdulatoknak a megfelelő kombinációja hozza létre azt a kívánt hatást, amellyel egy lézerfontosságú szerkezeti beállítás jön létre a mi erőterünkbe. Physicists tell us we are made of energy, so for now, let us think of ourselves as energetic beings. Let us assume our consciousness is an electromagnetic field and believe that our consciousness is evolving. There are benefits to understanding ourselves as energetic beings. Let's look at a system within the human energy anatomy, the universal calibration lattice. Surrounding you are 12 long fibers of energy, about 24 inches, 60 centimeters away from your body. The 3 fibers behind you maintain the energy patterns of your story, all the information of your history, your hereditary patterns, all the events of this lifetime. Even the latent talents and abilities are encoded here in circular discs of energy. As you learn to access and translate this information, you create a beautiful posture of energetic support, alive with multidimensional wisdom. What are you capable of accomplishing when you understand the appropriateness of your history and you embrace your story as a gleaming, energetic column of wisdom and support? The circular disc located within the long fibers on both sides of the UCL maintain the energy charges of giving and receiving. The fibers on your right side store and regulate the energy of giving. The fibers on your left side store and regulate the energy of receiving. Are you aware of how you are investing and processing this energy? You may ask yourself, am I being as effective and useful in this world as I can be? When you consciously direct energy through the fibers on your right side to support the people, places, and things important to you, and when you are aware that the energy returns through the fibers on your left side, a strong figure 8 pattern is created in a healthy balance with the world you live in, you give, and you receive. Who are you? Why are you here? Each one of us will continue to evolve our answers to these ageless questions. The circular discs located within the 3 long fibers in front of you maintain the energy charges of your hopes, your dreams, your wishes, and your intents. Each one of us is overflowing with unlimited potential. These discs of light transmit the information of your potential to the universe and to your family of humanity. Each one of us, through our personal beliefs, co-creates a reality we call life on planet Earth, and we are all co-creating together. Whether we are aware of it or not, we are speaking a language of energy with one another.
As we become more aware of this universal language and how to translate it, we open a doorway to deeper communication within ourselves and with others. Communication is a pathway to peace, for it opens us to tolerance, then to understanding, to compassion, and ultimately to the energy of love. Once again, observe the overhead image of the UCL. The halo is an image that appears in many belief systems as a manifestation of divinity and sacredness. This familiar pattern actually extends throughout the entire length of your being, radiating not only above your head and from each one of your chakras, but also beneath your feet. Just this one aspect of this unique understanding of the human halo is very grounding. The UCL is an extension of the sympathetic and parasympathetic nervous system. Your awareness of the world and the universe around you expands as you learn to feel and experience through the wiring of this new energetic system. As you evolve and grow, remember it is one thing to possess knowledge, and it is another thing to demonstrate your knowledge in a meaningful and constructive way in your life. I honor you and the infinite potential within you. This is the symbol of the EMF balancing technique, a symbol of the evolving human, and an invitation to you to radiate the energy of love with all of your heart. Egy egyedi beállítást tesz lehetővé. Tulajdonképpen ez egy kifejlesztett kezelési módszer is az ismereteken kívül, amelyik 13 önálló fázison keresztül a megismerni vágyót végig vezeti ezen a folyamaton. Megismerheti, megtapasztalhatja, megértheti és saját magához igazíthatja, mindig az aktuális fejlődéséhez. Az egyik kedvenc megközelítésem, ami ugyanennek az előbbi szavakhoz kapcsolódik, hogy utazók vagyunk, áruhás angyalok mindahányan, és ide jöttünk megtapasztalni a Földre, és megélni az életet emberként, és hát én ehhez mindenkinek csodálatos, csodákkal teli gyönyörű utazást kívánok, gyönyörű megtapasztalásokat. Egy homokszemben lásd meg a világot, egy vadvirágban a fénylő eget, egy órában az örökké valóságot, és tartsd tenyeredben a végtelen. Csodákkal teli utazást kívánok még egyszer, és köszönöm szépen, hogy meghallgattak.